következménye a modularitásnak. Többnyire minden hálónak és a telefonhálónak is sokkal nagyobb a modularitás, amit elválnak egy véletlen hálótól, és ezekben a telefonhálóban nagyon szépen kigazolódnak ezek a közösségek, ezek a kis modulok. Ezek többnyire egyébként fizikailag lokalizáltak, ami azt jelenti, hogy ezek a sűrű közösségek olyan helyen járnak, ahol többiek ugyanúgy is laknak. Ugye tudjuk azt, hogy illetők hol vannak, mert a telefonot is megmondja, hogy hol vannak a telefonok, a gyűjtőkből hol élnek. Ott vannak többnyire geográfiailag meghatározott közösségek. És két dolog határozza meg, a geográfia, és a másik, hogy meghatározza az a kor. Tehát többnyire nagyon, amit látunk azt, hogy legtöbb utal ugyanolyan egyénekhez van, avagy egy generációval mindenhol mindenhol egyénekhez tartozik. Tehát szülőkhöz, gyerekekhez, illetve barátokhoz, aki velünk egy idősen. Éppen a legtöbb utal, és ezen belül rengeteg közösség van, nagyon erős modularitás. A hónap elején volt az elnökválasztás Egyesült Államokban. Igénybe vették esetleg a hálózattudományt a pártok részéről most vagy korábban? Persze. Ijesztő mértékben lényegében. Nagyon-nagyon sok szinten. Ez nem most indult el, ez a Howard Dean kampányában indult el, ez egy 10 évvel. Ő volt a legelső, aki ilyen hálózattermetet használt, az ő csapata használt hálózattermetet, és valószínű tovább volna, csak volt neki egy ilyen őrült fordítás, hogy azok percben aláásta magát és kiesett a játékból. De az volt végében a pionír ebben az esetben, tehát azok, akik az elsőként használtak, aki nagyon meg volt az ötlen, amikor az a kampány után megjelent a Wired elég nagy cikk, amelyik leírták, hogy a kampány mit csinál. És